többen is megjegyezték, hogy ilyen nekem is van, de azért irigykedve nézték ezt a páratlan gyűjteményt, amelyet 80 000-en tekintettek meg a Mezőgazdasági Múzeumban. Őszintén szólva, nem egy olcsó hobbi ez. Bár mit szóljunk a most következő hősünk hobbiához? Egyszerű halandó polgárnak ritkán adatik meg a lehetőség, hogy elnöki magánterületre tegye a lábát. Pedig ez itt most egy valódi elnöki magánlakás. Méghozzá a Nincs Stex Kft. Elnökéjé, az Anyagerő Energiapárt elnökéjé, vagy ahogy a falu is hívja, a kocsordi atomemberé. Atomember, mert lakás helyett mondjuk atombunkert épít. Nyugodjanak meg, nem vagyok őrült egyáltalán. De mennyi embernek van sokkal haszontalanabb szórakozása, például vannak, akik gyűjtik a figurákat, az ilyen tojásfigurákat például, vannak ezek a Kinder figurák. Akkor a másiknak a vasúti modell, meg a mit tudom én milyen legók, meg stb. Olyan, azok nem őrültek. Nekem bunkerépítés, nekem ez a hobbi. És hogy Kocsordon miért kell atombunkert építeni? Láttam a tévéhíradókban, hogy nagyon sok helyen háborúk folynak, és gondoltam, jó lesz egy olyan erős építmény, ami mondjuk még arra célra is megfelel, hogy azokat a fegyvereket, vagy ha ott használják, vagy ha itt használják, akkor az ellen védelmet nyújtson. Közelebb is kerültek a harcterek, mert azóta került már közelebb a Közel-Kelet, meg azóta került közelebb a Jugoszlávia, most az Albánia, úgyhogy, és még lehet, hogy még közelebb is fognak kerülni. Ha ezek után ön úgy döntött, hogy saját és családja biztonságát egy atombunkerrel akarja biztosítani, akkor első lépésben az építési engedélyt kell beszereznie. Fogarasi elnök úr tapasztalatai szerint ilyenkor jobb, ha az ember tüzelőtárolóra kéri azt az engedélyt, aztán már csak a tervezővel lehetnek némi nemű gondok. Mik voltak a kifogásai a tervezőnek? Hát a fal vastagsággal nem volt megelégedve. Mert hogy mit mondott? Hát túl vastagnak találta. A hány méteres falat? Hát 2 méter vastag betonfalat. Ő mit mondott? Hát azt mondta, hogy túl nehéz ember vagyok, azt mondja. Hát mondom, én ha ilyet akarok csinálni, ilyet szeretnék, és kész. Ez az építmény, ha egyszer készen lenne, ez körülbelül olyan 300 köbméter beton anyagból, hát sok mázsavasból, aztán hát rengeteg cementből van, ami az építményét illeti, aztán majd egy külső földburok jönne rá, ami egy 1000 köbméter földburokkal számolva, körül egy kocka, betonkocka héjjal készülne el. És belül hogy néz neki? Hát belül, ha pénze lenne az embernek, ki lenne csempészve, aztán egy időálló burkolatot tennék rá. Mennyi élelmiszer tárolására lenne alkalmas ez a kézbunker? Hát ez a 6x4-es, 3 méter magasságú belső térrel rendelkező terület, ebbe körülbelül 2 IFA pótkocsi szerelvény ilyen élelmiszert be lehet tárolni, és ebben egy ideig ki lehet húzni, hogyha szükség úgy kívánja. És hogy biztosan atombiztos-e az atombunker? Hát nézze, egy 20 millió fokos atomtámadás esetén, mert ott annak az energia felszabadulásakor 20 millió fok kerül a környezetbe. És azt emberi építmény, már ilyen kisebb, vékony falu építmény és emberi szervezet nem bírja. Ha ez 10 méteres föld le lesz árnyékolva, hogyha egy méter olvadt állapotba fog folyni lefele róla, belül még akkor is lehet nézni a színes pornó videót, én biztos benne.